Sziasztok, Bikák! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy októberben milyen energiákat várhatsz a szerelem és a kapcsolatok területén. Mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk is hozzá. Először is az orákulum kártyát nézzük meg, ahol neked a 4-es, a felső erő jött ki. Tehát a felső erő az az univerzum jelenlétéről szól, amikor igazán itt az ideje, hogy kapcsolatba lépj az univerzummal, lehet, hogy meditálni kell, lehet, hogy oda kell figyelni a megérzéseidre, a belső hangodra. Alapjába véve jelzi azt, hogy az univerzum próbál téged irányítani valamilyen új irányba. De az jelentett egy olyan kapcsolatot is, ahol igazán spirituálisan nagyon kötődtök egymáshoz. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában az érmék ötös van. Az érmék ötös, ami a nehézségeknek a kártyája, amikor igazán kirekesztettnek érezzük magunkat, és teljesen egyedül, magányosan vagyunk. Tehát itt néhányatoknál jelenthet egy szakítást, jelentheti azt, hogy egyedül érzed magad. Ha már régóta egyedül vagy, akkor jelentheti azt, hogy nehezedre esik kapcsolatot teremteni, társat találni, stb. De egy kapcsolaton belül is jelentheti azt, hogy igazán egyedül érzed magad. Ennél a kártyánál az is fontos, hogy néhányatoknál ez úgy jelenik meg, hogy nincs önbizalmad, és igazán arra fókuszálsz, ami a hibáidra fókuszálsz igazán, nem pedig az erősségeidre. Nagyon fontos az is, hogy néha ez a lap azt jelezheti az életünkbe, hogy túlságosan arra fókuszálunk, ami nincs az életünkbe, ahelyett, hogy arra fókuszálnánk, ami van, és azzal egyre több pozitív dolgot vonzunk be. Tehát, ha nincs társad, akkor lehet, hogy arra gondolsz, hogy akkor leszek boldog, ha megtalálom ezt vagy azt. Próbáld megtalálni a boldogságot egyedül, mert akkor egyre több boldogságot fogsz találni az életedbe. Az első lapja a kirakásodnak az a kardok 9-es, ami a gyötrelmek, a félelmek és az aggodalomnak a lapja, amikor igazán valami nagyon aggaszt minket, nem tudunk aludni, éjt-nappal átéve jár az agyunk valamin. Ez lehet a magány, ez lehet bármi igazán. Ami fontos itt az, hogy próbálj arra azon elgondolkozni, hogy van-e befolyásod arra, ami miatt aggódsz. Mert ha nincs igazán befolyásod, azáltal, hogy aggódsz, nem fogod megoldani a helyzetet, csak lelkileg és igazán testileg is gyötröd magad különösképpen, ha nem tudsz aludni. A következő kártya, aminek üzenete van számodra, az az érmék lovagja, ami egy udvari kártya, így lehet a te energiád, egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez a lovag igazán arról szól, hogy valamit nagyon lassan halad előre, valami nem fejlődik, mert igazán ez a lovag nagyon odafigyel a részletekre, az apró műtyürökre, tehát túlságosan arra fókuszál, és tervez, és nagyon nehezen indul meg. Tehát itt van valami, ami nagyon lassan halad előre, ez lehet egy kapcsolat, lehet a randizás, úgy érzed, hogy nem haladnak előre a dolgok. De alapjába véve, amikor ez a lovag megindul, akkor sikert hoz. Tehát itt lehet, hogy hirtelen megindulnak majd az energiák neked, és valami beindul. Mert alapvetően az érmék lovagja az nagyon pozitív, hosszú távon, tehát hosszú távú, stabil kapcsolatokat hozhat az életünkbe, hűséges társat, hűséges kapcsolatokat. A következő kártya az a hold, ami jelzi azt, hogy bizonytalanság van az életedbe. Ez is jelenteti a félelmeket, az aggodalmakat, amikor igazán nem tudod azt, hogy hová vezet az utad. Ez a lap mindig arra próbál ösztökélni, hogy figyelj oda a megérzéseidre, amit az a csodaszarvasz szimbolizál, és kövesd a megérzéseidet, és ha követed a megérzéseidet, az igazán valamilyen csodálatos dologhoz fog téged elvezetni.
Jelenthet titkokat is, vagy valamit, amit igazán jelenleg nem látsz. A következő lap, aminek üzenete van számodra, az a főpapnő, ami igazán nagyon hasonlít a hold energiájához olyan szempontból, hogy oda kell figyelned a belső hangodra, a megérzéseidre. Ugyancsak vonatkozhat titkokra, de lehet a végtelen sok lehetőségnek is a szimbóluma. Lehet, hogy nagyon népszerű vagy egy nagyon népszerű személlyel van dolgod, aki mindenki odafigyel rá. És lehet ez az, ami ugye aggodalommal tölt el titeket. És nem tudjátok, hogy hová vezet az út. A következő kártya itt az a kelyhek 4-es, ami vonatkozhat az álmodozásra, amikor nagyon sok energiát fektetsz abba, hogy mi lenne, ha ez vagy az lenne az életembe, ahelyett, hogy értékelnéd az apró dolgot. Tehát ugye itt nagyon kötődik úgymond ahhoz az érmék 5-ös energiához, amikor igazán arra fókuszálunk, ami nincs. Tehát itt a mi lenne, ha. Aztán az is érdekes motivuma a kelyhek 4-esnek, amikor túlságosan arra fókuszálunk az életünkbe, ami rossz, ami negatív, ami nem sikerült, és emiatt igazán nem vesszük észre az előttünk álló lehetőségeket. Tehát ugye, mint láthatod, ez az univerzumtól jön ez a kehely, ami valamilyen lehetőséget jelent. De lehet, hogy néhányatok arra fókuszál, hogy az utolsó kapcsolatomban ez vagy az történt, és igazán emiatt nem akarjátok észrevenni, vagy nem pont az, amit szeretnétek. És láthatod, itt nagyon visszatérő üzenet az a felső hatalom, ami jelzi azt, hogy itt ugye az univerzum próbál téged valamilyen irányba irányítani. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről sem. Nagyon érdekel, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint ír be pozitív megerősítéseket, például azt, hogy bízom önmagamban, bízom a képességeimben, vagy azt, hogy hálás vagyok mindenért, amit elértem az életembe. De az is releváns lehet, hogy a félelmeim azok nem tények, és elengedem őket. A következő lap, aminek jelentése van számodra, az a kardok 10-es, ami jelez valaminek a végét, befejeztét. Tehát ez nem egy egyszerű befejezése a dolgoknak. Ez amikor igazán teljesen padlót ütött az ember, amikor maga alatt van, mert úgy érzi, hogy valaki hátba szúrta, átverte. Bár ugye ez igazán az az érzés, amikor teljesen magunk alatt vagyunk, de innen már csak fölfelé vezet az út, mert ugye azok a háttérbe a nap energiája jelzi azt, hogy egy új nap kezdődik. Valamint a keze is, ha megnézed, áldásban van. Tehát jelzi azt, hogy lehet, hogy fájdalmas ez a vég, de ez egy áldás a számodra. A következő kártya az a csillag, ami jelzi azt, hogy a nehézségek, a gyötrelmek, a káosz után végre visszajön a remény, a pozitivitás az életedbe. Ez a gyógyulásról is szól, amikor ugye a nehézségek után végre sikerül túltenned magad azokon a fájdalmakon, amin átestél azzal a kardok 10-essel. Aztán ugyancsak fontos üzenete a csillagnak a kívánságaink teljesülése, mert ez az a lap, amikor az univerzum azon dolgozik a háttérbe, hogy teljesítse a kívánságodat, vagy annál sokkal, de sokkal jobbat. Tehát az univerzum újra megjelenik, tehát itt nagyon próbál téged befolyásolni, próbálj figyelni a megérzéseidre, a belső hangodra. A következő kártya az a bolond, ami az új kezdeteknek az energiáját hozza. Ez lehet egy új kapcsolat, lehet eljegyzés, házasság, attól függ, hogy ugye mi az, ami új számodra. Lehet a
az randizás, ami új. Tehát itt igazán mindenkinél másképpen jelenik meg. Ami fontos itt, hogy elindulsz egy új irányba, megteszel egy lépést, és igazán vannak, akik segítenek az úton. És hát ugye az is fontos üzenete az érmékötösnek, hogyha segítségre van szükséged, akkor van, aki segítsen. Ez lehet az univerzum, vagy ismerősök, barátok. A pakli alján pedig az érmék 7-es van. Az érmék 7-es, ami az elemzés és a számottevésnek a lapja. Amikor elgondolkozunk azon, hogy valamiben nagyon sok energiát fektettünk, és vajon ez a dolog meghozza az eredményt. Ez lehet egy kapcsolat, lehet a randizás, igazán bármi, amiben sok energiát fektettél, tehát a várakozás meghozza az eredményt. Jelenteti azt is, hogy végre jeleket látsz arra, hogy a hosszú várakozás után végre valami történik. Aztán a cigánykártyából pedig a szerencse lapja jött ki, ami ebben a pakliban a legpozitívabb. Tehát itt jelzi azt, hogy szerencsésen alakulnak a dolgok, a szerencse istennője melléd áll. Hát igazán ennyi van számotokra. Remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.